Aztán itt vagyunk a Fortnite folytatásában. Vagy nem folytatása. Ezért, hogy nem tudta videóra felvenni ezeket, hogy mi történt. Nem volt itt most a legjobb, bocsássatok meg. Kábelek ott fájtolnak, menjünk csak. Nem vagyok a legpro player, ezt már elmondom, meg néhány videómban is hallhattátok. Legalább nem vagyok az első, aki meghalt. Annyit adottak a most. Itt vannak, most már muszáj lesz megölnem. Amúgy az easy, gyerekek, az easy. Csak nem menekül ez, még easybb. Nyugis arcka, egy lövés. Egy lövés lenne. 2 lövés, az más. Egy nyugidat nem fog megölni. Ezt minit hozom. Ezt lecserélem. Ezt így, akkor ezt nyilván lecserélem, ezt tök jó azért. Megfájtan úgy. Hát lássátok, nem volt annyira tehetséges ez az ember, szóval nyilván meg tudtam építeni, nem tudok. De indokoljatok. De folyt, akkor rámegyek. Hát nem pro player, de lehet meghalok. Hát cseppet csepp. Mindegy közök nem volt annyira tehetséges ő se. Az, hogy gombák, ezeket megeszem. FF, szerintem sebet jön, megeszem. Mindjárt meg. Gyorsan ezt leflájtolom. Hoppe, kapott. De meg kell ölni. Muszáj. Legosott így, gyerekek. Igen, most hillelek, ott nem lett kit, jó, GG. Van lett kitünk, akkor easy. Most kell végig a videónak elnézésre, hogy videókat teszek fel, mert hát bocsánat, de ilyen videózás kezdete, majd még lesz jó videók is. Lőttek, de honnan? A lagba következett. Nem kéne következni. Hol a gyerek? És egyszerű kis túrással, és slide, shotgun, és még egy. Ezek a 3 kimi nagyon easy voltak, szóval de nem default so easy. Ez nem volt annyira, azért megmondom.